Böröcki Mihály Birsalmák című verset rögtünde hangján. A sárga gömbök úgy lógtak a fákról, mint akik mindent tudnak a világról. A szilvafát, az öregedő körtét, a két barackfa mindenik gyümölcsét. A cseresznyén az égre korhat ágat, a lábnyomot mi ott maradt utánad, a tavaszt, ahogy szirmot bont az ágnak, a csirogását sok vendégmadárnak, a napfényt, esőt, nyárnapok futását, a madárfüttyös hajnal hasadását, a súlyra hajtott ágak büszke álmát, a fákat, kik a szelet zabolázzák, a régó család éves föl leröptét, a kerítést, a búvós zugok csöndjét, és bokor, fa, fű széles mosolyt ölt föl, amikor elősárgulnak a zöldből, nagy utolsónak maradnak a kertben, s hogy fanyarízük sejtítse a nyelvem, az őszi napfényt végső nászra kérik, és bársonybőrük kőkeményre érik.